valószínűleg egy vastörvénye a politikai nyilvánosságnak, hogyha nem állítasz semmit, ha nincsenek karakteres mondandóid, mint ahogy én ugyanaz előbb bíráltam Márki Zaj Pétert, meg Magyar Pétert, na de azt nem lehet tőlük elvitatni, hogy karakteresen nyilvánulnak meg. Mert ennyiben, lásd még Donald Trumpot, a botrányos megnyilvánulás is fölkelti a figyelmet. Én nem azt mondom, hogy Donald Trumpnak, Márki Zaj Péternek vagy Magyar Péternek kéne lennie mindenkinek, Isten őrizzen, de azért valamit állítani a világról, főleg akkor, amikor így dől össze minden, amiben az megelőző 25 évet elképzeltük, az egyszerűen elengedhetetlen.